Nem gondoltam magamnak trollnak. Nyilván a politika ez egy rohadt mocskos dolog. Magamon vettem észre, hogy így egyszerre kezelek rengeteg ilyen, sokszor egymással szöges ellentétben álló Facebook oldalt, és valahol volt valami perverz örömöm is egy kicsit benne. Úgy fogtam fel, hogy kvázi ez is egy munka. 14 éves voltam, amikor a politikát is így elkezdtem követni. Abban az időszakban még így igazából formálódott így a politikai nézetem. Volt, hogy így a 180 fokos fordulatot tettem meg így egy pár hónap alatt. Otthon éltem a szüleimmel, ilyen alföldi kisvárosból származom, gimnáziumba jártam. Így a helyi közélet kvázi nem létezik, meg nem annyira lekötő, szóval ilyen politikai közösségek után elsősorban így a közösségi médián keresztül tudtam eljutni. 2016 környékén, amikor Trump elkezdett berobbanni így a politikába, akkor hallottam először így a 4chanről, meg ezek az imageboardokról, és csak tetszett így a mémelés, meg hogy bejött az edgy humor. Én sem szerettem így a liberálisokat, így ami szembe helyezkedett ezzel, az egy kicsit így szimpatikus volt. Ebben az időszakban már így ismertem az eléget, másrészt volt akkoriban ez a Troll Demokrácia nevű oldal, ami hasonlóan indult, mint a Trollfoci, meg alapvetően így a politikát ugye egy az egészben így kiröhögni, ami nekem akkoriban nagyon tetszett. Voltak egy-két ilyen sikertelenebb oldallapítási kísérleteim így kb. 2015-ben, majd én kapcsolatba kerültem azzal, aki csinálta így a Kiállunk Oroszország mellett nevű oldalt. Az a srác így nagyon erősen russzofil volt. Azt gondolta, hogy így ennek köszönhetően bizony ilyen orosz helyi konzulátusokkal, nagykövetségekkel majd így jó viszonyt lehet kialakítani. Kiállunk Oroszország mellett brandből, ha jól emlékszem, így a Kiállunk Örményország mellett, meg a Kiállunk Szíria mellett, így támogatjuk azt adott nevű oldalakat így megkaptam, és azokon kezdtem el így az ilyen gimiben tanult gimp, meg Photoshop skilleket így egy kicsit így fejleszteni. A srácnak az volt a taktikája, hogy vásárolt ilyen 1000 like fölötti oldalakat, az egyiknek az volt a neve, hogy a Fidesz-szel együtt, amin ilyen nagyon erős boomer content volt így Orbánról, mert stb. Meg talán azt így átneveztük Kiállunk ilyen független Kárpátaljáért oldalra, és így a legjobb az volt, hogy egyetlen kárpátaljai sem volt ott így a szerkesztők között. De ugyanúgy az Erdély Orosz-Magyar Baráti Társaságnak így szintén volt így az alapítói erdélyiek voltak, csak utána hozzánk került, meg köszönjük, mert nem volt egyetlen egy erdélyi sem. De ennek ellenére ilyen erdélyi ismerőseim mondták, hogy egy-egy ilyen posztot, ami, mint az, hogy Magyarországon nincs Halloween, hanem Mindszentek van, azt így a erdélyi fideszes nagyapjuk is megosztotta, szóval ennek ellenére Erdélyben volt elérése, meg így a Erdélyi Magyar Néppárt egyik alapszervezetnek az oldala is osztogatta így a posztjainkat. Őszintén ezek szórakoztató volt, meg akkoriban még egy fajta ilyen elvi elköteleződés is társult hozzá, meg nem tudom, így 16 éves vagyok, így egy kisvárosban élek. Nyilván, hogy van ebben valami izgalom, hogy ellentétes geopolitikai hatalomnak a propagandáját osztom. Ugye ennek van egyfajta ilyen, nem tudom, egy kicsit ilyen titkosszolgálat, meg stb. Nyilvánvalóan így titkosszolgálati kötődése ezeknek nem volt. Nem azon a szinten mozogtak ezek a figurák, hogy így bárhogy kapcsolatba kerüljenek az orosz titkosszolgálattal. Szóval ez tényleg csak ilyen önszorgalom volt. Ilyen retrográd, kádárista mikroszervezet volt, igaz, fiatalokkal, de kb. 10 fős volt az egész szervezet, és így a tevékenysége így a Facebookon túl kimerült abba, hogy néha
összejártunk és berúgtunk. 2017 nyarán csináltam egy ilyen ironikus mémet, ami nagyon fura lesz így elmagyarázni. Lényeg az, hogy ez egy ilyen gát volt, így a duzzasztó-gát által visszatartott vízre az volt ráírva, hogy migránsok milliárdjai, a gátra, hogy Orbán Viktor, a gát előtti részre a Világ, és a repedésekre, hogy Soros György. Ezt elküldtem egy kormánypárti mémoldalnak, a Bojkottáld a liberális médiáknak, és onnan az egyik szerkesztő, aki egyébként a 888-nak volt az újságírója, felvette velem utána privátban a kapcsolatot, mondta, hogy ez nagyon jó, és így kirakták. Megkérdezte, hogy lenne kedvem így több ilyen oldalt vállalni, hogy néha rakok rá ki mémeket. Mondta, hogy fogadni így egy honoráriumot havonta, hogyha viszek ki pár oldalt, ami pár ilyen kormánypárti oldal. Nem tudom, mennyire jött így felsőbb direktívából, hogy ezek léteztek, vagy csak szimplán volt ilyen 888 meg Mandiner újságíróknak ilyen önszorgalma. Szóval egyszer sem találkoztam ezzel az újságíróval, csak így Messengeren kommunikáltunk, és elpósrázta a pénzt. Mert akkor még nem volt bankszámlám. 15 000 forint havonta. Akkor még így úgy éreztem, hogy az sok pénz. Nem tudom, hogy kik voltak még rajtam kívül, akik így ilyenekben benne voltak, hogy ők mennyit kaptak. Én igazából csak mondtam egy random összeget, mert így kvázi ilyen zseppénz volt. Alapvetően az volt így kiadva, hogy így az Elégnek, meg az Ellenforradalom nevű oldalnak dizájnját, meg a stílusát így, de nyilván így oldalakhoz idomítva vegyük át. Csak nagyjából vázolták fel azt, hogy mi kéne, volt néhány speciálisabb dolog, de amúgy a legtöbb esetben végig szabad kezem volt, hogy ezt hogyan valósítsam meg minden. Így volt egy nagyobb oldal, aminek kb. Ilyen 70 000-es lájkja volt, az volt így becélozva az, hogy főleg inkább a nyugdíjasokat érje el, és lényegében, hogyha szerepelt rajta Orbán Viktor, Gyurcsány vagy Kádár bármilyen kontextusban, az általában így nagyon tetszett, nyilván Gyurcsányt így negatív kontextusban kellett így ábrázolni, a Bánt így mindig pozitívban, de néha egy ilyen kis Kádár nosztalgiás kép is így belefért, mert így azt nagyon szerették a nyugdíjasok, meg így nem is vittem túl magasra így sokszor így a minőséget. Volt egy ilyen kép is, hogy egymás mellé rakva így két Magyarország térkép, az egyik piros-fehér-zölddel, a másik az ISIS-nek a lobogójával, és az egyik alá az volt írva, hogy Soros György Magyarországa, a másik, hogy Orbán Viktor Magyarországa, meg így ami nagyot ment, az a kép, aminek az volt a felirata, hogy Magyarország magyar marad, oszd meg, ha egyetértesz, ami egy ilyen 1000-es megosztás számot ért, és a mai napig így látom ilyen zárt fideszes csoportokban, és ott mindig panaszkodnak a nyugdíjasok, hogy nem tudják tovább osztani. A másik oldal az volt a kisebb, az meg főleg inkább így mondjuk fiatalok becélzására volt alkalmas, és ott így direkt az volt az elvárás, hogy főleg ilyen alt-rightos mémeknek így a magyar verzióját próbáljuk meg csinálni. Arra kiegyező, hogy Orbán Viktor milyen menő, meg hogy a lipsik hülyék. Őszintén egy kicsit ilyen kísérletezés volt számomra, hogy mitől lehet valami felkapott, meg mitől nem. Mi az, ami nagyot tud menni, és mennyi szöveg kell egy posztra, ami még így emészthető, meg hogy kell üzeneteket megfogalmazni, és így ennek köszönhetően amúgy így nagyon sok ismeretre tettem szert, hogy mondjuk hogyan kell így a social médiában jelen lenni, milyen típusú posztokra van igény. Úgy fogtam fel, hogy kvázi ez is egy munka. Emellett volt bennem egy olyan is, hogy egy kicsit ennek a egészek így a belső működését így látni. Igazából engem is meglepett, hogy ilyen könnyen hozzáengedtek ehhez, szóval akkor már úgy voltam vele, hogy ez lehet, hogy valamikor még jól jön. Valahol volt valami perverz örömöm is egy kicsit benne. Ezeket az oldalakat követték, már alapvetően fideszesek voltak, szóval szerintem így annyira nem befolyásoltam arra őket, hogy hogyan lehet szavazni. Az egész kommunikáció tényleg inkább így az ilyen kemény mag megtartása volt, mint mondjuk más embereknek így a meggyőzése. Akik ezt követték, valószínűleg így
nem ez döntött el, hogy a Fideszre fognak szavazni, hanem erről már meg voltak győződve. Nem gondoltam magamnak trollnak, mert nem abból állt így kvázi ez, hogy gerjesztem ezeket a kommentháborúkat. Inkább egyfajta bizonyos közönségnek egyfajta igényeit kellett így kielégíteni ezekkel az oldalakkal. Meg hogy benne tartani őket egy kicsit ebben az egész kormánypárti hívben, meg ami volt így a 2018-as kampányban. Nyilván a politika ez egy rohadt mocskos dolog, magamon vettem észre, hogy így egyszerre kezelek rengeteg ilyen, sokszor egymással szöges ellentétben álló Facebook oldalt ideológiailag, és azóta belegondolok néha, hogy így ezek a fideszes troll oldalak, amiket lehet látni, kommentelni így különböző cikkek alatt, valószínűleg így ugyanaz az egy ember copy-paste-eli be azokat a kommenteket. Elkezdődött az egyetem, meg elkezdtem más körökben mozogni Pesten, nem volt ezekre annyi időm. Nagyon régi laptopot kaptam, és így azon nem tudtam úgy szerkeszteni, mint így a régebbin, és így, hát így kipörögtem ebből az egészből. Van egy mém oldalam, de hogyha olyan tevékenységekre gondolsz, hogy ilyen dezinformációs propaganda oldalakat szerkeztek, így azt már nem csinálok.